Na, hát akkor 1-től 10-es skálán ennyire fogom magam lelocsolni. Lássuk. Na, ez meg a Döme Carter videó, ami láthatólag pár dologtól megvédett. Bíz bennem, szakember vagyok. Szakember. Most már. Ja, itt. Lejön. A Big Red, így van. A Puma én. From Puma Tools, igen. Mert ugye a régi beszaradták a régit. Igen. Szóval, azt még elfelejtettem elmondani, hogy most ugye van nekünk egy GoPro-nk, amivel vesszük föl itt a dolgokat nektek, és az idén szeretnénk ebbe is fejlődni, szeretnénk egy jobb kamerát venni, tehát ezért is kellenek a támogatók. Akarunk venni egy 10-es GoPro-t, meg akarunk venni normális kamerát, hogy... Szóval ilyen terveink vannak. Szépen elmondtam, nem? Túl motortartó bakken. Azaz, igen. Szóval akkor kijelenthetjük, hogy ez... Elhasználó. Levennéd a tetejét? Ó, hogy ne, ez nem a teteje, ez az alja. Ez az. Az csak egy cover. Mi legyen itt most ezzel a motortérrel? Hát ki kéne mosni, ennyi. Oké. A befagyott vízzel gondoltad, hogy mossuk ki? Így, pontosan. Értem. És nem ennyi, azt igazgassad ott a faszomba? Olyan korcsolyapálya lesz mindjárt, mert hogy mínusz van egyébként. Itt már csúszik. De csak ahol ilyen hárikásgetni. Hát, ez pont elég lesz. Akkor most jó ötlet volt? Most már tudok tolni. Én nem tudok. Tedd már le azt a kurva kamerát! Köcsög gyerek! Kucsű. Menjünk, kormányolj! Jó, oké. Itt is injektor place. Itt vannak ilyen víz dolgok. Itt van a termosztát? Nem, itt lesz mostantól. Mert hogy ez a... Mert hogy... Water Reroute Kit. Igen, ami tartalmaz egy ilyet. Meg itt úgy néz ki, hogy nem egy ilyen vastag szaron jön ki. Nézd csak, ott a másik motorunk. Hanem egy ilyen borzalom van, amiből csak a fűtés jön ki. Aha. Aztán a legelső kérdés, ezt úgy látom, ezt te már fixáltad. Igen, ami meg van jelölve, az az egy dolog. Igen, Very China. Gágali. Nem baj, legalább megjöttek, Geri, segíthet összeírni. Nincs benne motor. De van kettő is. Nézd. Az már ez az ajándékcsomag. Hoztam cuccot a cuccosba. Direkt van, hogy itt előtted korcsolyapálya van, vagy ez hogy? Nézd már, milyen tiszta a motort érte, hülye. Ja, szerinted mitől lett? Jó. Aztán... Aha. Ahogy Győzike mondaná, Jesus Christ. Komoly. Na, meses Sprite. Tehát a VHT, ezt is lehet kapni egy bótba. VHT. Várja, füstből így kiemelkedik, így hó. Hát uram, megvilágítani, csináljunk neki mese videót, vagy Ez az átcsomagolt vibrant, ugye? Ezt már megbeszéltük. Igen. V-ban. Azt most mondta, hogy nincs. De majd lesz, a többihez van. A megnyugtat az a tény, hogy ma már átvettük a csomagot, amiben benne volt, akkor a Juritnál van. Szelepfödém tömítés. Szelepfödém tömítés from Unix. Igen, a olaj visszafolyó. A Valbro, ami már egy TI automatív néven fut. Igen, mutassuk már meg a kedves televízió nézőknek, jó? Mert az kicsi házas. GSS 342. Az a lényeg, hanem azt hadd mutassam már meg, mert állandóan ezzel szipolyoznak már a szomtele, hogy baszkurának mindig. Tehát ezen még van Valbro. Ez jó régen vetted, viszont a világ életbe
ezeket a pumpákat a TI Automotive gyártotta. Győrben. Akkor is, amikor... Nem. De. Ott is, de ezeket a fajtákat nem. A Hellcateket így gyártják, csak Na a lényeg, hogy most már ezeket a Valbrókat nem Valbrónak hívják, mert 2021-ben kitalálta a Valbró, vagy a TI, hogy kivezeti a Valbró nevet erről a tuning piacról, és akkor TI. Oil Feed Line. Na ez azért, mert hogy gyárilag itt van neki a luk, csak nem használták, ugye? Itt az olajnyomás luk. Villampillangó. Aha, ez már járt nála. Itt is tömület. Az csak... Jó, mert hogy van itt egy mokál dolog. Innen, azt nem használjuk. Igen, fog kelleni nekünk áncső. Szerintem 2 darab 90, 4 darab 90 fok. Elég. Csak várjál, nem jó csinálod, haver. Nem fér el az önindító, ha így áll. Nem, mert akkor meg arra kell kijárni, nem jó. Nem mérnökölünk, nem nézem, mert rá kinyomom a szemet. Hát én kérek elnézést. Az, persze. Az arcomat is vett közben egy. Ez nem lesz jó ide. Nem lesz jó ide? Nem férik el? Hát több olyan JZ motor van, ami ennek köszönheti már a megkotlását. Egyébként borzasztó egyszerűen nem kell hozzá annak Jenny-nek lenni, mert így belenézel és nézd meg a fittinget. Itt megvan az AN10 és ott a belseje, nézd meg. Tehát, hogy és ugye a Supránál nincs itt egy tolómérő? Ez ugye pont 12 mm. És milyen véletlen, hogy a Suprának 12 mm a gyári olajcsatornája is. Ezzel szemben. Itt viszont lenne egy kis probléma Houston. Fúrjuk fel azt viszontlátás? Hát ez az, hogy ezt nem tudod, mert utána ez alumínium az annyira elvékonyodik, hogy nem tudod meghúzni. Hát én ezeket a fittingeket legyártatom acélból, hogy normálisan átférje rajta. Mert nézd meg, itt van. Ez ami a normális, nézd meg a belső átmérőt, csak így mutatom, hogy hol. Látod, mekkora a különbség? Ez a kis pici hiba, ez elég arra, hogy egy JZ megkotoljon. Van ez az egyik opció. Ez se rossz, mert akkor itt így jöhetünk. Hát így akarsz jönni? Hát miért nem így lefele jövünk? Hát ott nyilván. Vagy valamerre, tök mindegy, de ezzel jobban elférünk szerintem. Ja. Meg lehet, hogy van olyanom, ami ide, és akkor a szűrő kihelyezős. Ezen a legjobb, mert ezzel akkor tökéletesen jól el lehet férni. Mert figyelj, itt bárhova el tudod tenni a szűrőt. Ide, oda, bárhova. Ez jó megoldás, ha nincs benne termosztát, akkor ez tök jól működik. Ja. Maximum télen fogod, és elé teszel egy papírt. Ezt akartam, ott van benne a szenzor, látni fogod, hogyha télen 50-60 fokos olajakkal mész, akkor kartonpapírt parasztba, mint a zsuknak annak idején, azt csókolom. Ja. Aludcső. Most itt nagyon variálok rajta, hogy 63 fél, és itt a turbónál majd én szerintem, ahogy lefordulok a turbóról, ott egyből szépen föltágulok már ezére, 2,5 szóra. Oké, mi kellhet még? Hát This is my church. Alufémből csináljunk kéményet. Na, hegezd össze. Ő meg tudja csinálni. Igen. Rozsdamentes pálcával alumíniumot hegezd. Simán. Jó, ő megcsinálja, bazd meg. Igen. Milyen jó kájhacső. Gerinek átadom a kamerát, és te is egy kicsit ilyet sosem csináltam. Ugye ez hogy álljon majd? Így, tehát behúzzuk síkba, vagy így. Az alapos és jó hegesztés alapja a tisztítás. Egyébként az alumíniumnál igen. Na szóval miért is bővítjük egyáltalán akartunk? Nem, hát egyáltalán miért van erre szükség? Azért van erre szükség, mert ugye amikor dolgozik a motor, ugye a gyűrűk nem tudnak 100%-osan tömíteni. Tehát amikor egy motor meg van terhelve, vagy mondjuk már öreg és el van kopva, nem igaz, hogy mit zörög itt össze. Szóval, hogyha kopott a motor, vagy öreg a motor, vagy például egy turbóval meg van fújva, ezáltal a sűrítési végnyomása nagyobb, akkor egyre több kartergázt termel. Azzal az a baj, hogyha nagyon fölfújódik a motor, akkor egy idő után a gyűrűk mellett fölfújja az égéstérbe az olajat. És a gyári csövek azok elég kis picikék, és ugye ezt tapasztalatból tudjuk, hogy általában egy ilyen motoron legalább egy ilyen 2 darab 10-12 milli körüli szellőzést kell csinálni ahhoz, hogy normálisan kiszellőzzön. Hegesztenék, megfekszenék. Az a lényeg, hogy nem tudsz elég nagyot csinálni. Igen, ebből nem tudsz túl nagyot csinálni. Igen. És mondom,
tudnám majd mondani, hogy miért csinálta ezt, de szerintem fogunk még hegeszteni. Igen, mivel az alumínium az ugye tud csinálni olyat, hogy amikor hozzáér a wolfram, pontosabban a pálca hozzáér a wolframhoz, és a tívet főszipókázza. Aha. És hol a másik? Itt a másik. Itt fölül. Ott a másik. Azt kell kibővíteni. Érdekes, hogy ez... Tudod, kik laknak a dobozban? Töltelék. Én nagyon szeretem. Így. Tiku, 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 tiku. Ezt még nyilván még ki fogjuk takarítani. De alapvetően eléggé motorsport spec. Beri motorsport? Aha. Nem És akkor így. Innen jön majd az izés. Itt 28-60 geci, jó? Király. Ja, meg azt mondjuk el, hogy a vizet ebbe se kötjük be, nem? Természetesen nem. Hát ilyen Jedi trükköket, ugye vagytam azt meg. Igen, biztos, hogy valaki meg fogja kérdezni, miért nem kötjük be a vizet? Azért nem kötjük, én nem szeretem bekötni a vizet. Mindenki azt mondja, hogy jó bekötni a vizet. Biztos igazuk is. Én nem szeretem, mert mindig itt kiég a cső, nagyon melegíti a vizet. Iszonyatosan melegíti a vizet, de kérdezzük meg Gergelyt erről. Melyik részét kell megnézni, Mária? Na? Vízbekötésről beszélgetünk egyébként. Igen? Hogy a Zsolti nem szokta. Én nem szeretem bekötni. Én sem. Mert nagyon tudja melegíteni a vizet. Így van, és olyan jó kis bublék képesek. Ott a lényeg. Így van. Az a buble kiszedő, az pont az ilyenre jó, mert amikor ALS-szel megpirított pirosra, akkor légbuborékot bír. Igen. Igen. Mert mire való a vízbekötés a turbóba? Mikor van funkciója? De mikor? Mikor dolgozik? Mert ez az alapvető hiba. Kizárólag a megállított motornál. Üzemi állapotban, tehát járó motornál emisszió csökkentés szempontból segít abban, hogy hamarabb melegszik fel üzemmelegre a motor, mert fűtjük a hűtővizet. Viszont menet közben, amikor a turbó üzemel, ALS-szel ütöd, vágod, mindent csinálsz vele, nincs szüksége a vízhűtésre. Ha te visszahűtöd rendesen, akkor nincs gond. Nincs az, hogy 1 percig, 5 percig vagy 10 percig járatom a motort, hanem ameddig az EGT 250 fokot nem mutat, körülbelül és akkor leállíthatod a motort, utána már ennek a vízhűtésnek nincs jelentősége, meg ne felejtsük el, GT35-től fölfele, azokon a nagy turbokon nincs is vízhűtés. Hallottad, mi a szerencsét? Hogy jó a kulcsi. Van egy kis benzinkő. A tuningáruház.hu-n egyébként Gerinél meg lehet vásárolni nagyon junk beats, nem csak ez van, de nekem ezt tetszett a legjobban, ugyanis ez a 101. A devaltos csávó junkbilcesbe, a junkbilces meg devaltosba. Ez azért ultra szopkodás, nem? Ez ilyen cégen belüli 69-es. Aha. Ja, és egyébként már csak abból is látszik, hogy ez nem a legaljabb tűnői turbó, hogy ugye azt szokott még gond lenni, hogy itt van egy ilyen kisújnyi luk. A turbinaházban is viszonylag tűrhető. Szóval Colinál kapni az a lényeg egyébként. Ilyet, igen. Van benne egy szűkítő, és ugye a siklós turbók, azok jobban szeretik a több olajat, és ugye kifolyónál sem mindegy, tehát meglegyenek az átmérők. És a golyósnál van az, A golyósnál van az, hogy annak elég egy pár csepp olaj idézőjelben, tehát oda szokott lenni ilyen 0,8-as 1-es szűkítő. És a Geri például 2-es, 3-as szűkítőket használ a nagy S300-nál. Ezt ugye nyilván itt el fogjuk vágni. És ezt is miért csinálod? Na, elmondom, hogy én miért, mi a tapasztalat. Általában mindenki ide fölrak egy szilikon könyököt. Ha ez mondjuk erre fele áll, kifele, akkor még talán annyira nem is nagy probléma, de ugye itt kurva forró a levegő. Nagyon megmelegíti a szilikont, azért a szilikon sem golyóálló, nagyon szépen szeretnek szétrobbanni. És mindig a 90 fokra egyenes van, az jó, azt elfogadjuk, azzal nincs baj, de a könyök mindig szétrobban. Jó. Akkor a basic settings az megvan. Egyébként most megmondom neked a frankot, erre simán ezért kellett volna fölrakni. Azt a 25-54-et. Golyósat. A golyósat. Az nagyon jó lenne ám ide.
Figyelj, most nem akarok neked hazudni. 400 000 forint az új turbo, kompletten vadonatújgolyós csapágyas turbo, így gyári Gered dobozba? Ez a 10 volt. Hát most egyelőre. Igen, de az a különbség egyébként most a matekba, hogy az a valóságban ott azt vissza is kapjuk. Hát az annyival rugalmasabb lenne az a turbo, az annyi, és ugyanúgy kijönne belőle ugyanaz a max power, mint ebből. Igen. Zárjuk be a mai napot, és menjünk oda enni valami szarságot. Meg inni valami szarságot, meg videót nézni szarságot. Meg haza szarságot. Mert ő egy szarság. Kedves gyerek ez a Zsolti. Én szeretek ide jönni a fiúkhoz egyébként, olyan jó itt lenni. Szóval másnap. Másnap. De valószínűleg várnunk kell Alcatrazre. Így úgy döntöttünk, hogy összeszedegetjük, összeírkáljuk a dolgokat. Elmegyünk tőcsavarér, elmegyünk anyáér, csavarér, mindjárt keresgélünk mintákat, felmérjük a kipufogóhoz mi kell, cső, patentív, stb. Kipufogódob, from Jugoszlávia, összeszedünk mindent, és akkor ezeket elmegyünk beszerezni, amire szintén rá fog menni egy nap, és akkor megkérdezik, hogy miért ennyibe kerül. Azért, mert ezeket a dolgokat be kell szerezni, nyilván nem te fogsz elmenni érte, hanem aki csinálja az autót, az beszerzi ezeket a dolgokat, és hibátlanul el lehet tölteni egy napot vele. Tehát most 3:11 van, mondjuk 11-kor el fogunk indulni, és majd ne felejtsük el, majd csekkoljunk egy olyat, hogy mikor fogunk visszaérni. 3 előtt nem fogunk visszaérni. Biztos, hogy nem fogunk visszaérni 3 előtt, és nyilvánvalóan ez megint egy érdekes dolog, amit nagyon sokan nem látnak be, hogy amikor elmegyek, ugye egyrészt megy az időm, tehát az ugyanolyan, mint hogyha itt dolgoznék, tehát ugyanazt az óradíjat föl lehet számolni, plusz még az üzemanyagom is fogy, arról ne is beszéljünk. Úgyhogy ezen ne legyetek megsértődve, hogyha valaki el fog menni a dolgokat megvenni. Hozzá kell tegyem, általában ugye ezek már mind bejáratott helyek, tehát én tudom, hogy hova kell menni, tehát nem kell googlizgatnom, meg semmi, hanem beülök a kocsiba, oda megyek, és kérem azt, amit szeretnék. Vigyél oda előleget, vedd meg az anyagot, végén elszámolunk. Nálam legalábbis ez így működik. Aztán akkor hajrá, menjünk le a kocsi alá. Figyelj, 3 méter cső fog kelleni, az biztos, mert nem is tudok kevesebbet elhozni, ha csak nincs hulladék darabjuk, de az a bevált, minimum 3 méter szokott kelleni egyébként. Előfordul, hogy több is, ilyen 3,5 méter kellhet. Hát nyilván sok hegesztés lesz majd, meg sok szabogatás, de ugye most azért vannak jó dolgaink. Üzemanyagrendszer nem nyúlunk, így van? Benzinpumpát cserélünk. Ennyi. Jó, oké, hát azokkal majd tudsz te is például foglalkozni. Tehát ugye amit terveztünk alapvetően, az itt egy keresztdob lesz. Viszonylag látod, hogy tök egyszerű az egész rendszer. Félig meddig egy ilyen egyenes csővel végig lehet jönni. Hát itt az a kérdés, hogy akarunk-e bele töréseket. Előre kell 2 darab patentív. Ide szeretnék még egy V-bandot. Az a lényeg, hogy a hátsó dobot külön le lehessen venni. 2,30, elég a 3 méter cső. Ha egy picit így van a V-band, és ott meg függőlegesen, akkor ugye egy helyzetbe fog megállni az egész. Érted? Azért nem mindegy. Berakhatom én így, csak akkor forogni fog körbe a cső. Én nem szeretem. Hát a coolert azt majd még itt kitaláljuk, hogy mi hogy lesz itt a coolerrel. Ezek a fejem. Mekkora coolert kértünk? 550x230? 230, hát ez nagyon mámor lesz, bazdmeg. Így, lekutoljuk. Látod, hogy ez a egyszerű. És akkor, ahogy beszéltük, onnan egy kicsit így följövünk, és akkor lehet, hogy tök faszán pont el tudjuk úgy vezetni a csöveket, hogy nagyon faszán. De nyilván majd le kell venni a mindent, és meglátjuk, hogy mit hova teszünk. Itt lesz a szűk keresztmetszet, és azért mondtam, hogy amennyire lehet hogy ezt egészen idáig elvágjuk. Ja. Na, szóval végül is délben indulunk. Igen, végül is délben indulunk, mert még voltak itt dolgok. Ugye mondjuk azt, hogy én egyszer így bevásárolok a hegesztés technikaiba egy ilyen, mindjárt meglátjuk mekkora összegér. Van ez mondjuk az, hogy benne van az óradíjban. Igen, az óradíjban. Pont tegnap este éjszaka fejtegettük ezt a munkadíjas, óradíjas dolgot itt, Zami, Geri, és hát ugye ez megint egy olyan dolog, ami egy nagyon sarkalatos pont. Bármilyen átlag autószervizbe
becsoszogsz és 8 plusz alfából rajtolsz, tehát kijöttünk a hegesztés technikaiból, 21 000 forintot fizettünk, Drótok, avihoz kerámiák, meg pácpasztát vettünk, amit most ki fogunk próbálni, és megint lesz a prókimáki. Csavarbolt a következő megálló. Ha nagyon akarunk, el tudunk költeni több 10 000 forintot. Jó, úgyhogy jövünk a csavarbolt után. Nem lett túl nagy a csomag. A teli ár 28 500 lett volna. Nem is sok kedvezményt kaptunk, mert jó fejek vagyunk, és ott csak ilyen apróságok, egy-két csavar. Tehát eltelt egy óra, mióta elindultunk, elköltöttünk 44 000 forintot, és sehol nem tartunk, gyerekek. Ezek még csak úgynevezett szerelési segédeszközök, nyilván nem egy napra elegendő. Folytassuk az utunkat. van-e nálatok olajgomba a szokásos hő plusz nyomásos? Bosch kombiszenzor. Very good. És a csodálatos Bosch szenzor. Szia, Dani. Ígyunk egy kávét, de kurva gyorsan. Illetve... Jaj, de jó hangja van! Hallgass! Még egyszer. Annyira zsikás! És akkor itt van elől, ami nem az. Aha. Ez milyen váltó? Ja, szekvencionális? Béres, szekvencionális, igen. Hub Dyno Budapest kipipálva, szenzorok, meg valami csatlakozót is hoztál. Hoztál pillangós csatit? Igen. 13 óra 47 perc tartunk Jugoszláviába, és tartunk, a 72 000 forintnál tartunk. A régi, mondjuk azt, hogy a bevezető árhoz képest most már azért dupla annyiba kerülnek a Magnaflók is, sajnos. De hát ez mindennel így van, ha megnézed a felniket, a bármit, igazából ez mindenre igaz. Ez már nagyon jó bevált nekünk ez a Magnaflow technika. Amerókás chipfúzós öcsém, lesz egy kis chipfúz a kocsitba, érted? Én azt gondolom, hogy egy értelmes turbósítás, tehát próbáljuk meg abban minőségben, hogy mi ezt most csinálni fogjuk. Én azt gondolom, hogy egy egészséges 1,5 millióból rajtolunk, inkább talán most már egy picit több, ugye a munkadíjak is, alkatrészek is, euróár, stb. Nyilván össze lehet tákimákézni tök olcsón. Persze, hát látunk ilyet sokkal. Látunk ilyet, de... És ami működik? Igen, kérdés, hogy meg milyen teljesítménnyel. Én azt gondolom, hogy itt ez azért teljesítményben, meg minden szempontból ez egy olyan setup lesz, ami azért megállja a helyét. Hát most nincsenek ilyen GTR-ek itt mindenfelé. Na, itt, Magnaflow. Szóval ezt mondtam nektek, hogy van ez a 3 szól kibemenet, 4x9 szól. Most azt kell kitaláljuk, hogy vagy föltágulunk... Gázlasítódó. Úgyhogy, és ez meg elég nagy is ráadásul, mert ez hosszabb, mint az. Mancs? Te vagy a szakember. Szerintem basszuk fel ezt. Vagy tik vagytok a szakember. Basszuk fel ezt. Jó, én szerintem az. Én ezt itt tőbe elvágom, és már mindjárt nyertem vele. Amúgy. Az nagyon fontos, hogy ez chipfúzos. Igen. Hát hogy Ez nem? most chipfúzos? Hogyne? Ott van rajta. Oké, akkor mennyi voltam? Ott van. Chip. Jó. Kedves István, fizetnénk, mert nekünk még el kell mennünk Italimócba. Ja. Kedves Zsolt, további szép napot kívánunk önnek! Szia! Kedves Mancs, kérlek nyisd ki az ajtót, hogy kivigyem a kifogódomodat. Hát? Ne, hallod? Kifizetem, kiviszem. És még csak le se kell szopni a jugót, basszak! Kurva életben. Na, de Pista, hol a te kocsid? Itten van. Ez most ez az új projekt, ugyanis azt találtam ki, Ez miért Model 3, ugye? ez egy Model 3-as. Én szeretném megtalálni azt a felnit, amivel nagyon jól néz ki. Ugye, ez 20. Most felvesz téged, hogy rosszat csinálsz. Így, és akkor így, ugye? Igen. Ja, nem nyílik? Kéne, csak hát nekem, mert szavasz én vagyok, tudod. Nem, most Alig várod, hogy edzés legyen tökölön. Nem mondd, hogy nem így van, te rohadék. 514-3-as. Ó, mi csodás te a zsúr! Innentől fogva igazából nem kell nagyon messzire menni felnikért, úgyhogy ki lehet próbálni, igen. Meg ugye ami nagyon vicces, hogy lehet hozzá kapni kibufogót, és szerintem lesz is rajta. És majd applikációból ki lehet választani azt, hogy milyen hangja legyen. Ja, csak sor 4-es Teslád lesz. Ennyi, Nem mondd, hogy nem. Ennyi.
akkor meg vagyunk 3:43-ban, és most megyünk az Italinoxba, és az lesz a sok idő. Most jöttünk el az Italinoxból, 15 óra 40 percet írunk, meg van vásárolva, itt vannak az anyagok, de sajnos csak egy 6 méteres szálban tudtuk ugye ezt megvenni, úgyhogy ez most egy darabig szerintem még meg lesz. Cserébe valamikor tudunk csinálni majd egy kipufogó rendszert bármire. Sierra-ra megcsináljuk. Nyitott rendszer, tesó? Nem hiszem, hogy az megérdemli. Nettó 33 000 forint a 6 méter cső. Nem akartunk vékonyat, ugyanis tapasztalataink szerint nagyon recegős hangja van a vékony csőnek, viszont minden más feles lesz, a cső is és a patentív is, tehát teljesen jó lesz a falvastagságunk. Fizettünk 65 000 forintot a kipufogó rendszer, majdnem azt mondom, hogy két kipufogó rendszernyi anyagért. Ehhez jön még majd plusz a rezgéscsillapító, plusz a 2 V-band. Ha úgy számoljuk, hogy mondjuk egy ilyen 45 000 forintért megvettük magát a nyersanyagot, úgyhogy azért árak voltak emelve. Így van. 2022 van. 2022 van, tehát nem gondolnám egyébként olyan Armageddon összegnek. Egy kényelmes 2 kilót elköltöttünk ma, és akkor még majd jönnek a Geritől a dolgok. Aludcső, stb. Tehát egy lazan 4 órát elbasztunk, szoroz föl 8000-rel, és akkor még jó fej voltam, mert üzemanyagot nem számoltam. Azért gyorsan felvezetném tegnap mik történtek, bár timelapse-be valameddig megvan. Figyelj, ez 10 bárig jó. Ezzel lehet nem csak folyadékot lehet mérni, nem? Már megmozdult. Igen? Na, viszont így ez a szett, ez így tök vállalható, nem? Ja. De én erősen kétlem, hogy egy bár fölé mennénk ezzel. Át kell szerelvényezni a dolgokat. Jó. Húszszor másfeles a dolog, a régi menete az ilyen hosszú volt, ilyen, és van nekünk egy ilyenünk from Puma Tools, ez a, tudod mi ez? Tudom. És ezt vágtad most le? Már. Ezt már levágtam, igen. Mert ugye lecsorjázza. Természetesen egy DeWalt szerszámot hozhatunk csak, mert mi más, hanem azt. Próbálom. Már én voltam. Hát mennyire kell lehúzni? Rám bízza mindenki, hogy mennyire? Valamit csináljunk, ez így nem jó. Úgy össze-vissza baszok mindent itt mindjárt. Mert az ki fog esni, és összebaszom a lámpádat a kezemmel. Mehet? Csináljunk valamit. Basszom. Látod, mondod? A legjobb szerszám ever. Elég ma végig. Turbina! Nekem sehogy se jó. It is very bad. Mert így itt el lehetne fordulni, látod? Tehát akkor is vágni kell, akármit csinálok, vágni kell. Itt akármilyen csövet csinálsz, kell hagyni helyet, hogy a csavarokat meg lehessen húzni. Érted? Tehát ezzel most nem biztos, hogy én előrébb leszek, ha te elengeded a V-bandot.